május 1 körül szoktuk a legeltetést kezdeni, és a jó indulattal egy hétig tartott, és kész volt a legeltetés. Itt tegnap reggel 5 órakor még pecsénekacsák voltak bent. Ez a telep ez így áll december óta. Ez így komoly. Tehát ilyen föl sem szeretek járni a telepre, mert a kollégám jár fel a kutyát is etetni, mert sírás kerülget el, hogy 4 év munkáját beleraktuk, az összes pénzünket, amit a másik telepen kerestünk, beleraktuk ide, 1 éve nem tudunk termelni. Az egész EU-n belül Magyarországon drágultak a legjobban az élelmiszerek. 2021 nyarához képest nálunk nőtt a leggyorsabban a húsok, a rizs és a sajtok ára. Ennek ellenére a gazdák mégis alig tudnak talpon maradni. Olyan alföldi termelőkkel beszéltünk, akiket különösen megviselt az energiaárak drágulása és az asszály. Hunyadi Dávidék egy sajtüzemnek szállítanak tejet, de nyáron teheneket kellett eladniuk. Szalóki Szabolcs kacsatelepei pedig a madárinfluenza és a beszállítók miatt állnak üresen. Zölddel jelöltük, ahol nincs asszály. Foltokban, Kelet-Magyarországon maradtak ilyen területek. A meteorológiai szolgálat a következő hetekbe se vár komolyabb csapadékot. Nem is jöttek ki, nem volt mit legelni, bent voltak. Tehát ki se jöttek így, mint most, ahogy látod. Igazából a zöldnek az volna a lényege, hogy akkor azt lelegeli, és nincs gépi munka, nincs önköltség. Tehát ugye az állat lelegeli, ha normális az időjárás, akkor lehet, hogy egy 2-3 hónapot nem kell etetni. Például ennek az 5 tehénnek, ha betesz egy bálát, az 1 napra elég, ami átlagban 20 000 forint most. Az asszály az egy irgalmatlan nagy tényező minden szegmensben, de nekünk nagyon nagy, mert ugye nekünk 7-7,5 kiló takarmány kell ahhoz, hogy egy kacsát előállítsunk. Jelen pillanatban most 196 000 forintért vettünk 1 plusz áfa 1 tonna takarmányt, tehát az asszály az beleépítette magát elég jó ugye az eladásjárba. Számoltunk az asszályra, tehát már annyi kukoricát mi nem is vetettünk el, mint tavaly, mert erre számoltunk. Tehát nagyon visszavettük azt is. Igen. Meg olyanokat vetettünk, ami szárazságtűrő, de nem asszálytűrő. Tehát ez nem szárazság volt, ez egy kaszálást le tudtunk venni. Hát szerintem az se a 100%-os volt, hanem 80. Utána a következő az már ilyen 40%-os, utána vége volt. Mi, hogy mennyi mínuszunk lett? Ezt már kiszámoltuk. Csak úgy az alapot, tehát nem mentünk a plafonig föl, nem mentünk. Ez a minimum a 5-öt számoltunk, ami így kapásból, ami elment. 5 millió. Rendkívüli segítséget kapnak a gazdák, 5 pontból álló intézkedési tervre tett javaslatot az asszályveszélyhelyzeti operatív törzs. Döntöttek arról is, hogy a bajba jutott állattartók számára 3 milliárd forint takarmányszállítási keretet biztosítanak. Akinek van tőkéje, tehát maradt neki tőkéje, annak segít. Mert hát előre meg kell finanszírozni. Tehát nem az, hogy adnak egy X összeget, és akkor abból vásároljál, nem, hanem vásárold meg, szállítsd le, és akkor utólag megtérítik. Na most, ha nincsen tőkét, hogy ezt megvalósítsd, akkor nincs. Tehát mi per pillanat mi nem tudjuk igénybe venni. Rengeteg termelő meg csődbe, közöttük én is, mert az elmúlt 9 évből 2 volt olyan, amiből plusz tudtunk csinálni, a többi olyan év az mind mínuszos volt. Az államtól kapott, meg az uniótól kapott állatjóléti támogatásoknak az összegét is bele kell rakjuk az önköltségbe, nem tudunk a telepeken fejleszteni. Tehát nekünk összejön most jelen pillanatban olyan 250 forint önköltsége egy darab pecsenyekacsának 6 hétre. Tehát nem kapjuk vissza éveken keresztül azt az összegű pénzt, amit belerakunk a telepnek a működésébe, hogy a kacsa megfelelő minőségbe, megfelelő körülmények között fölnőjön. Ráadásul az állattenyésztőket az asszály mellett a drasztikusan emelkedő takarmány és energiárak is sújtják. 1 évre kötöttek szerződést velünk a villamosművektől, az MVM-től, akkor 36 forint plusz rendszerhasználati díjért kapjuk, most, ami kijött az idei évben ár az MVM-től a jövő évre, az 350 forint plusz rendszerhasználati díj plusz áfa. Tehát 10-szeresen megnövekedik a kacsának az ára, az előállítási ára a villanyterén. Így fűtünk, ezt megmutatom szívesen, tehát nincs nagy probléma. Tehát ilyen hőlégbefúvós kazánokkal fűtünk, ezzel fűtjük fel az ólakat. Magyarországon a víziszárnyas ágazatban nem tudsz pályázatra jelentkezni. Jelentkezni tudsz, csak nem kapsz támogatást, mert vagy sok a kacsa, vagy kevés a kacsa. Tehát nincs.
A most véget ért pályázati ciklus sikerrel zárult. A részletekről a mezőgazdaságért és vidékfejlesztésért felelős államtitkár számolt be. Feldman Zsolt elmondta, hogy azok a gazdálkodók, akik pályáztak, ma már a támogató okirattal a kezükben tervezhetik a jövőt. Figyelj, én annyi pályázatírót kerestem, vagy azt kaptam, hogy vagy túl kicsik vagyunk, vagy túl nagyok vagyunk. A pályázatok, ezek úgy vannak általában írva, hogy aki tényleg ebből él, az nem tud pályázni. Víziszárnyas ágazatban a tömők szoktak kapni, meg a kiváltságosok, mert van olyan integrátor cég, aki több millió, tehát 6 millió darab kacsát nevel, ő benne van a Kacsa Szövetség Intéző Bizottságának az egyik tagja, ő minden pályázaton sikeresen nyer, az ő telepei fejlődnek, mi nem kapunk pályázatra se pénzt, és nem is tudunk pályázni. Tehát a nagyüzemeknek kírják, meg azoknak, akiknek lényegtelen. Elkezdenék, és akkor utána meg eladják, 5 év lejár, és akkor adják el. Tehát igazából nem működtetik a gazdaságot. Ugye a víziszárnyas ágazatnak a nagy része az integrációban dolgozik, ez azt jelenti, hogy mi csak a felnevelésébe veszünk részt. Naposkorában megkapjuk a kacsát, hogy a vágás éretten leadjuk őket. A takarmány, a napos kacsa, az integrátor cég tulajdona. Tehát ahol lehet a termelőket az integrátor cégek megkárosítják, mind a felvásárlási árral, mind a minősítéssel, mind a takarmány minőségével, mind a napos kacsának a darabszámával, vagy a napos kacsának a minőségével. Tehát az, hogy most Magyarországon például 3500 forint egy kiló kacsacombnak az eladási ára, az az integrátor cég és a húskereskedő jár jó. Ami a működésünkhöz kell, tehát ez az ár, ez kevés lenne. De itt, tehát nekünk is mindent le kell húzni. Amit önerőből meg tudunk csinálni, azt meg kell csinálni, meg a megtermelt takarmánynak ugye nem számoljuk fel a piaci értékét, hanem csak az önköltségét, és akkor így valahogy tudunk életbe maradni. Tehát itt nekünk ez a tejfelvásárlási ár a piaci takarmány árakhoz képest nagyon kevés. Én vagyok az az ember, aki összefogja, vagy próbálja összefogni nagyon nagy erőkkel a víziszárnyas ágazat összes képviselőjét, próbáljuk ezt elérni, hogy legyen a Baromfi Terméktanácson belül a Kacsaliba Szövetségbe egy tisztújítás, hogy termelők kerüljenek be az intéző bizottságokba, hogy lássuk azt, hogy mennek a pénzek, hol vannak az uniós támogatások, és ne a nagy cégek képviseljék a nagy termelőket, meg a kis termelőket. Csönd! Inzultus ne! Legyetek szívesek, ne! Hallgassuk, Csorba György mit mond, nem tud fölmenni a drága öltönyébe. Tisztelt termelők! Tehát én azért nem kapok most ma Magyarországon egyik cégtől sem kacsát, mert az integrátor cégek összefogtak ellenem, és nem akarnak nekem adni jószágot, hogy így lehetetlenítsenek el arra, hogy fogjam be a számot, álljak háttérbe, akkor fogok kapni kacsát. Ha jó az év, és jó minden, akkor 1 millió 200 000 darab kacsát tudok leadni. És ehhez képest idén? Idén? Egyszer adtam le 31 000 darabot. Idáig ugye mi benne voltunk elsőnek tavaszul, hogy könnyebb legyen a fej, és mi idáig kannáztunk, és hogy az ártrendszert, és ott elkezdtünk fejleszteni, azt abba kellett hagyni azonnal a fejlesztést. Azt nem tudtuk befejezni? Azután, ugye amelyik szarvasmarhák nem termeltek, azokat el kellett adni. Ugye reménykedünk, hogy a következő év jobb lesz. Tehát ez mindig ez van. Tavaly is nagyon reménykedtünk, hogy ez az év már jobb lesz, és egy óriási melléfogás volt, mert sokkal rosszabb lett.